Viktor Pokrovszky. Az első világháborúban pilótaként szolgált, a bolsevik puccs után a kubáni régióban szervezkedett, a kubáni Rada, ez a kubáni kozák vezetés lényegében vezérőrnaggyá emelte őt. 1918 márciusában a vörösök kiverik őt Jekatyerinodárból, ezután csatlakozik az önkéntes haderőhöz, és a kubáni kozákokat és az oszmánok ellen harcolt kaukázusi hadsereget ő vezette. Kulcs szerepe volt Cariciny elfoglalásában, a hadifoglyokkal való bánásmódáért azonban több tábornok is felemelte a hangját, ugyanis előszeretettel akaszgatta őket. Pokrovszky végül 1920-ban elhagyta ugyebár a Krímet, mivel Wrangel semmilyen tisztségre nem emelte őt fel, és ezután Bulgáriában telepedett le. 1922-ben bolgár rendőrök lövik le, amiért ellenállt letartóztatásának egy gyilkosság ügyében. Mihail Alexejev 1856-ban született Szmolenszk környékén. Az 1877-78-as orosz-török háborúban is harcolt, Bulgáriában meg is sebesült. 1904-ben hosszú katonaiskolai évei után vezérőrnagy lesz belőle. A japánokkal vívott harca során több kivételes renddel tüntetik ki. Az első világháborúban offenzívát vezetett az akkori osztrák-magyar monarchia Galíciájába. 1915 és 17 között az orosz hadsereg vezérkari főnöke lett Miklós Nyikolajevics orosz nagyherceget váltva. Elődjétől sokkal jobban végezte dolgát. Azonban képtelen volt ezen rendszerben az elengedhetetlen belső reformokat véghez vinni, mint például a hadseregen belüli bírósági cselszövések, a korrupció, az urambátyám rendszer felszámolását. Az 1916-os nyári offenzíva sikere nagy részben az ő eredménye, még akkor is, ha lényegében a frontvonal nem változott sokat. A februári forradalom elején a cárnak küldött, a cár lemondatását kérő távirata jelentősen hozzájárult ahhoz, hogy II. Miklós lemondott a hatalmáról. Az ideiglenes kormány főparancsnoka, tanácsadója maradt, demokratizálni kívánta a rendszert, minél inkább háttérbe akarta szorítani Kornyilovot és elkerülni, hogy a puccsa polgárháborúvá alakuljon, egyébként ő intézte a puccsisták bebörtönzését is. A bolsevik október után azonban neki is menekülnie kellett. Novocserkaszkba kötött ki, ahol megnyerte magának a doni atamán Alexei Kalegyin támogatását, s noha lényegében övé volt a 17. november 15-én alapított a déli fehér ellenállás, az önkéntes hadsereg elődjét, majd magját képező tiszti különítmény, Kornyilov és a többi általa bebörtönzött tábornok soha nem bocsátott meg neki. A rossz viszony veszélyeztette a fehér ellenforradalmat, aminek végül a vége az lett, hogy decembertől Kornyilov vezette a hadügyet, Alexejev pedig a politikai és a pénzügyet. Persze gondolhatjuk, hogy a vezér az volt, akinek a kezében a hadsereg összpontosult. 1918 áprilisában Kornyilov elesik, Alexejev pedig visszavezeti a sereget a doni régióba. 1918 szeptemberében szívelégtelenség következtében hunyt el. Piotr Wrangel 1878-ban született nemesi balti, de ortodoxizálódott család sarjaként. Apja nem volt katona, biztosító társaság elnöke volt, a fiatal Piotr pedig műszaki iskolát végzett, önkéntesként került a seregbe, tartalékos tisztként. Az orosz-japán háborúban lett belőle hadnagy, aztán szibériai lázadások lecsendesítésére lett beosztva. Végül maradt a katonai pályán, a lovasságnál, a kozákokat vezetve, és első világháborús bátorságát meghálálva maga Miklós cárnak a szárnysegédje lett. Meg annyi érdemérmet tudhatott magának, 1917-ben mégis lemondott tisztségéről és a Krímre, jaltai rezidenciájába vonult vissza, még Kornyilov mellett sem foglalt állást. Wrangel monarchista volt. Mégis örvendett Miklós cár lemondatásának, azonban ragaszkodott a cársághoz, megvetve az ideiglenes kormányt. A bolsevikok letartóztatják, majd miután rövidesen kiengedik, Pavlo Skoropadsky, az ukrán hetman felajánl neki vezető katonai tisztséget az akkor átalakuló, már ukrán hetmanságba, amit azonban Wrangel elutasít. Azonban hozzá kell tenni, hogy mégsem volt vele olyan ellenséges, mint a többi orosz tábornok. A fekete báró, ugyebár Wrangel, Kornyilovval, Gyenyikinnel, Kolcsakkal ellentétben nem volt német ellenes, sőt, kifejezetten német barátnak mondható. Azonban az ukrán hetmanságban is annak
túlontúl német báb mi voltában csalódott. Ezek után 1918. augusztusában családjával együtt Jekatyerinodárba érkezett, csatlakozott az önkéntes hadsereghez, és annak első, főként kozákokból álló lovasságának a vezérőrnagya, majd a második kubáni hadjárat után altábornagya lesz. Hamargatyába rázta a kezdetben fegyelmezetlen alakulatot, kivívtak katonái és a tábornoki kar tiszteletét is. Sikeres offenzívát vezetett az Észak-Kaukázusban, a Volgánál, majd 1919. június 30-án elfoglalja Caricint. Igen, Caricin elfoglalása elsősorban Wrangelnek köszönhető. Még januárban az egységét átnevezte kaukázusi önkéntes hadseregre, amiből a későbbiekben még lesznek problémái. Gyenyikinnel a viszonya igencsak elmérgesedett. Wrangel annak a híve volt, amit véghez is akart vinni, minél előbb elfoglalni Caricint, minden áron tartani és ott bevárni Kolcsak keletről menetelő hadseregét, egyesülni velük és úgy támadni Moszkvára. Gyenyikin azonban, főként mellette ugye Romanovszky, minél előbb Moszkva ellen akart menetelni, és hát mint később megmutatkozik, ahogyan nem várta be a Kolcsakkal való egyesülést, így nem is volt sikeres a hadművelet. Azonban térjünk még egy kicsit vissza. Politikai ellentét is akadt kettejük között bőven. Gyenyikin rossz szemmel nézte a Fekete Báró és Skoropadzky ukrán hetman korábbi barátkozását, lovasságát pedig szerinte túlontúl önállóan vezette. Wrangel ezzel szemben paraszti származása miatt nézte le és vetette meg Gyenyikint, továbbá azért, mert nem volt elég monarchista és túlontúl liberálisnak tartotta őt. Wrangel egyébként önállóbb, keménykezűbb volt, mint a többi fehérgárdista tábornok. Azonban katonáitól nem tűrte meg a fosztogatást, a civilek elleni atrocitásokat, ezeket meg is büntette, főként akasztásokkal és főbelövetésekkel. 1919 őszén a Moszkva elleni stratégián véglegesen összeveszett Gyenyikinnel. Amaz összeesküvéssel vádolta Wrangelt, katonai sikereit látványosan eltusolta, így 1920. februárjában száműzésbe kerül híveivel és Konstantinápolyba telepedett le. Egy rövidke időre. 1920. március 20-án Gyenyikin lemond. A Fekete Bárót visszahívják a Krímre, és átadják neki a főparancsnokságot, ugyebár Gyenyikin korábbi pozícióját. Egy vereséget vereségre halmozó hadsereggel kellett volna valamit kezdeni, aminek a területen mindösszesen egy fél szigetre terjedt ki, több százezer oda menekült el. Katonákkal, civilekkel. Alapvetően két célja volt. Egy újszerű perspektívát adni a krímieknek, a menekülteknek, a katonáknak és a világnak arról, milyen is az igazi Oroszország. Hasonló tervezetet képzeljünk el, mint ami ma Tajvan és Kína esetében van. Létrehozott egy működő koalíciós kormányt, népszerű és nagyszabású földreformot hajtott végre, amennyire tudta, gatyába rázta a hadsereget, rendet és egyben szabadságot teremtett, mutatva, létezik egy ilyen Oroszország is, nem csak a szovjet. Egyéb iránt felvette a kapcsolatot a szintén bolsevik ellenes Ukrajnával és Grúziával, és elismerte azok függetlenségét, a lengyelekkel azonban sajnos nem sikerült egyességre jutnia. Akárhogyan is ezek az intézkedések ekkor hiába voltak sikeresek, immáron túl későn lettek megalkotva. A másik célja azonban Wrangelnek. Minél előbb, minél precízebben megszervezni a hadsereg evakuálását a Krímről. Nos, a két legfőbb feladata némileg eltért egymástól, de Wrangel menteni akarta katonáit, nem is álmodott egy Moszkva elleni hadjáratról, ugyanakkor mégiscsak tenni akart valamicskét a fehér ügy érdekében. Wrangel még próbálkozott kisebb támadásokkal. 1920. augusztusa és szeptemberében áttámadtak a Kubánba, a vörösök azonban visszaverik őket. 1920. júniusa és novembere között oda-vissza zajlott a területfoglalás a Krímtől északra, Ukrajna déli részén, s noha eleinte Wrangelnek az itt harcoló 38 000 fehér katonája győzedelmeskedett, végül a Frunze vezette vörösök és a Machno vezette feketék felülkerekedtek rajtuk. 1920. november 7-én megkezdődik a végső, a vörösök és a Machnovcsínya Perekop-Csongari offenzívája Wrangel ellen. Ekkor érkezett hát meg az idő a teljes evakuálásra, amit 3 napon keresztül november 13-ától kezdtek meg. A fehérek szerencséje az volt, hogy Frunze bolsevikjai elkezdték hátba lövögetni a Krímbe elsőként átlépő anarchistákat, és így ez a fekete-vörös harc lefoglalta őket annyira, hogy a fehérek evakuálása sikeres legyen. Ez volt egyéb iránt a 4. alkalom, hogy Machno szövetséget kötött Leninnel, és pontosan 4-szerre is árulták el őket a bolsevikok.
Nagyjából 150 000 főt tudott Wrangel kimenekíteni, akik különböző antantországokban találtak menedékre. Wrangel utolsóként november 14-én hagyta el a Krímet. Egy ideig még hitegették őket a visszatérés és a bolsevikokat elsöprő Entente offenzíva ígéretével, de teltek, múltak az évek, és így nem lett belőle semmi. A szétszóródott katonák összefogására a Fekete Báron megalapította 1924-ben az Orosz Összkatonai Uniót, amely Nyikolaj Nyikolajevics nagyherceg trónigényét támogatta, ellentétben ugyebár a Mladorosszival, akik Kilir Romanov nagyherceg trónigénylését ismerték csak el. Láthatjuk, hogy még a fehéreken belül, a monarchistákon belül is volt ellentét, nem is kevés. 1927-ben Wrangel Jugoszláviából Belgiumba költözik, bányamérnökként dolgozott, és a következő évben el is hunyt. Gyermekei úgy vélték, hogy a szovjet titkosszolgálat mérgezte meg a Fekete Bárót. Alekszej Kalegyin atamán. Az első világháborúban lovassági hadosztályparancsnok volt. A februári forradalom után felmentették posztjáról, mert annak eszmei és gyakorlati változtatásait nem volt hajlandó elfogadni. 1917. június 17-én a függetlenedő doni kozák hadikormány atamánjává választják, 1709 óta az első némileg független doni atamánná. Ez a doni kozák állam érdekes viszonyban állt ekkor Kerenszky ideiglenes kormányával, egyfajta autonómiával rendelkeztek Oroszországon belül. Annyi hatalma azonban mégiscsak volt Kerenszky elnöknek, hogy az atamánság alól is menesse Kalegyint, mivel az támogatta Kornyilov puccsát. Az oroszok le akarták őt tartóztatni. Azonban a doni kozák kör, amely lényegében az atamánt választja, s vezeti az országot, kiállt Kalegyinért, és nem adták át, majd október 25-én, még Lenin hatalomátvétele előtt kijelenti, hogy teljes mértékben elszakadnak Oroszországtól mindaddig, míg a tekintélyét vissza nem szerzi az emberek körében Kerenszky. Ahogy azonban színre léptek a bolsevikok, ezt már hiába várta. Vörös felkelés vette kezdetét a doni régióban, majd megérkeztek az őket támogató bolsevikok, és persze jöttek a Kalegyinnal szövetséget kötő fehérek is, majd vonultak, menekültek délre, a Kubán régiójába. Az akkori vereséges súlyát Kalegyin nem bírt el. Január végén lemond atamánságáról, majd 1918. február 11-én fejbe lövi magát. Ezután lépett színre Pjotr Krasznov atamán és a fehér, de egyben német szövetséges független doni köztársaság. A Krasznovról készült külön videómat megtaláljátok a leírásban. Nyikolaj Nyikolajevics Jugyenyics. Moszkvában született 1862-ben, a Vezérkari Akadémia után az orosz-japán háborúban ezredparancsnokként szolgált. Az első világháború alatt 1915. januárjában vereséget mér a túlerőben lévő török csapatokra a Sarukamiszi csatában, jutalomként pedig a kaukázusi orosz haderők főparancsnoka lett. Több sikeres támadást indított Kelet-Anatóliába, meg annyi területet elfoglalva az Oszmán Birodalomtól, májusra Van városát is elfoglalta. 1916-ra megindult egy offenzíva, melynek részleteit ő dolgozta ki, s amely megsemmisítette a harmadik török hadsereget, elfoglalta Erzurumot és Trabzont. Nyáron a törökök ellentámadásba lendültek, de Jugyenyics visszaverte őket. Érdekességképpen itt az egyik csatában az Erzincsaniban a későbbi török atyácska, Mustafa Kemal volt az egyik oszmán ezredes. Valamint az oroszok jelenléte a régióban képes volt egy ideig az örmény népirtásnak is megállt parancsolni. A 17-es februári fordulat Jugyenyicset a Kaukázusban érte. Májusban megvonták tőle posztját, majd Kerenszky parancsára nyugdíjazták. Nem is csoda, hogy ő is Kornyilov pártját fogta, puccsa bukásával pedig francia, majd Észtországba emigrált. A bolsevikok persze jöttek a nagy októberben. Jugyenyicset Finnországba száműzték, 1919. januárjában azonban titokban sikerült visszatérnie Oroszországba, illetve a néhai orosz birodalomba, a fehérek által ingatag, de fegyveres összetűzésbe velük nem kerülő Észtországba. Felvette a kapcsolatot Kolcsak admirálissal, elismerte elsődleges hatalmi irányító szerepét annak, az pedig Jugyenyicset a fehér orosz haderő északnyugati hadtestének főparancsnokságával jutalmazta meg. A nyugati országokkal nagyon mértékű támogatást várva több megbeszélésem volt korlátozott sikerekkel. Az észtekkel és a finnekkel kifejezetten jó kapcsolatot ápolt, ezáltal pedig a serege is. Ha Jugyenyicsen múlt volna egy esetleges orosz-finn-ész szövetség kérdése, akkor az létrejött volna, és Mannerheim szintúgy Szovjet-Oroszország ellen vonult volna. De nem csak rajta múlt, hanem a többi orosz tábornokon is, mint például Kolcsak admirálison, aki nem volt hajlandó egyezkedni, így hát ez az ügy megcsúszott.
Jugyenics 3 hónap alatt képezte ki Észtországban a mintegy 20 000 katonát, 53 ágyút és 6 brit harckocsizókkal kitevő hadseregét. Az offenzíva Pétervár ellen irányult, amit ha korábban megindítanak, talán sikeresebb végkifejletet hoz magával. 1919. október elején indult meg a támadás, s noha a fehér támadás ezen hónapra szinte megtorpant, a vörös ellentámadás lefoglalta a bolsevikokat, így a Pétervár elleni offenzíva még nem volt rögvest halálra ítélve. Szóval a támadás sikeresen indult, 1919. október 12-én elfoglalják Jamburgot, 2 nappal később már Gacsinánál harcoltak, 5 nappal később pedig már Pétervár külvárosában foglaltak el stratégiai fontosságú pontokat, a Moszkva-Pétervár vasútvonal azonban nem került a kezükre. Így a bolsevik utánpótlás eljuthatott a városba, ami megmentette a vörösök számára ezen várost, és elbukta a fehérek szemszögéből az ostromot, az offenzíva pedig október végére összeomlott, november 1-én pedig visszavonultak a fehérek a városból. A vörösök visszaverik őket Észtországba, ahol, mivel Lenin fegyverszünetet kötött az észtekkel 1920. januárjában a függetlenségük elismerésének cserébe, letartóztatják Jugyenicsot, seregét pedig leszerelik. A törökverő orosz tábornok utolsó lehetőségéhez mérten megpróbálta seregét és felhalmozott anyagi javaikat Nyugat-Európába menekíteni, az észt rendőrök azonban és jó pár fehér tiszt megakadályozta ezt. A pénzt pedig szétosztották zsoltként a leszerelt fehér katonáknak. Brit és francia nyomásra azonban Jugyenicsot kiengedik a börtönből. Akik csatlakozni kívántak még a fehér emigrációhoz, azok Jugyenicsel tartottak Franciaországbeli száműzetésébe. Nagyobb szerepet a későbbiekben nem játszott, 1933-ban Nizza közelében halt meg. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, valamint a Patreonos támogatásokat is. Ha szeretnéd a csatornát te is támogatni, a leírásban megtalálod a Patreonom linkjét. Ha tetszett a videó, lájkold, ha pedig szeretnél még hasonlóakat látni, akkor iratkozz fel. Köszönöm a megtekintést, én Mucskó voltam.